Wolf Kati még gyerekként énekelte el a ma is méltán népszerű legendás rajzfilm a Vuk címadó dalát, amely édesapja Wolf Péter szerzeménye. Azóta már eltelt pár év, Kati az egyik tehetségkutató műsorban is feltűnt, országos ismertségre tett szert. 2011-ben ő lett az év női előadója, továbbá 2012 és 2022 után idén is a Dal című műsorsorozat zsűriét erősíti. Több szerzeményét is hamar felkapták a hazai rádiók, február 28-án pedig egy újabb, slágergyanús popdallal jelentkezett az énekesnő. Szerettem volna egy olyan dalt itt tavaszra, nyárra, ami a mi koncertünknek a hangulatát tükrözi. És megkerestem Madarász Gábor Madit, egyébként nem messze lakik Szentendrétől, aki nagyon nagy nevekkel dolgozott eddig is együtt. Ákos, Ruzsa Magdi, most a Hobóval készít lemezt, és mondtam, hogy szeretnék tőle egy dalt. És tényleg egy szuper hangulatú, egy ilyen visz magával a zene, felkap és táncoltat, meg úgy lüktet az egész, egy ilyen dalt hozott, és én írtam hozzá egy szöveget, úgyhogy ez most elkészült. Wolf Kati a Rádió Szentendre stúdiójában vendégeskedett múlt hét pénteken, mielőtt a kameránk elé állt, ahogy a műsorvezetőkkel és a hallgatókkal, úgy stábunkkal is megosztotta, hogyan született az Aki vinne magával című dal, amelynek ő maga volt a szövegírója. Én nem vagyok szövegíró egyáltalán, és eddig nem is nagyon sikerült, és most is nagyon sokáig ültem így a dal fölött, hogy egyszerűen mondtam pont a fiúknak, akiknél voltam riporton, hogy csak közhelyek jöttek ki a fejemből. Mondtam, hogy hát ezt vállalhatatlan, azt nem érjük le, és aztán arra gondoltam, hogy túl jót akarok írni, hogy leültem, hogy most majd valami nagyot írok, és hát miután nem vagyok költő, ez nyilván nem fog sikerülni, és akkor így a saját szavaimmal egyszer csak úgy elindultak tényleg a gondolatok, és onnantól kezdve, hogy ezt rájöttem, hogy akkor ne akarjak túl nagyot, hanem csak az én gondolataimat az én szavaimmal, tök jól összeállt, meg sikerült, és tulajdonképpen úgy vállalom a szöveget. Alapvetően egy tök általános szerelmes sztori, vagy hát nem is szerelmes, ki tudja, hogy szerelmes-e fiú-lány, találkoznak, mi lesz belőle. Inkább valahogy a hangulatát akartam a dalnak visszaadni, ezt a szabadságot, hogy úgy, amit egy élőn koncerten érzel, hogy odamész, ott végre talán lerakod a telefonod, amire mindig így rá vagy kötve, és akkor hagyod, hogy magával vigyen a zene, hagyod, hogy a fiú magával vigyen, meg a zene magával vigyen. Valahogy ezt szerettük volna a zenészekkel is, meg én a szöveggel. A dal címe is arra utal, hogy a közönség engedje el magát a koncerten, hagyják a lelküket vinni a zenével és a hangulattal, fogalmazott az énekesnő, aki hozzátette, élvezzük az adott pillanatot, ahelyett, hogy ilyen erősen a telefonunkhoz ragaszkodnánk. Én is rá vagyok kattanva a telefonomra, úgyhogy nem tudok ilyen nagy magaslatról beszélni, hogy ez milyen szörnyű dolog, bár szerintem szörnyű, de hogy én magam is nagyon sokszor képtelen vagyok letenni, vagy nem megnézegetni időközönként. Tehát tényleg egy ilyen belelopózott az életünkbe, mint egy ilyen első számú függőség, de azt gondolom, hogy tudatosan valahogy ezzel azért mindig foglalkozni kell. Nekem is van 2 lányom, 2 kamaszlányom, és például amikor leülünk enni, akkor nem visszük oda a telefont, tehát akkor beszélgetünk, meg szoktunk azért olyat csinálni, hogy mit tudom én, leülünk társasjátékozni, és akkor nincs telefon, hanem ilyen múltszázadi családdá válunk, hogy akkor társasozunk, dumálgatunk, és ez nem feltétlenül kell most 8 órán keresztül tartson, de hogy szerintem vagy egy 20 perces vacsora mondjuk, addig akkor nincs ott a telefon, ezek nagyon-nagyon fontosak. Meg a koncerten, hogy látom, hogy valaki tudod az elején bekapcsolja, és végigveszi az egészet, és akkor vagy venni, de akkor szoktuk kérni, hogy tegyétek el a telefont. Totál máshogy éled át azt, ahol ott vagy fejben, mint amikor csak tartalmat készítesz róla. Az énekesnő a közösségi médián keresztül tartja a kapcsolatot a közönségével, ahol igyekszik a megjegyzésekre is reagálni. Nagyon kevés helyen nézek kommenteket, tehát csak gyakorlatilag a saját oldalamon, a saját Facebookomon, Instámon, meg a saját YouTube csatornámon ott nézem. Máshol nem. Tehát, hogyha megjelenik egy cikk, és akkor mit tudom én, azt nem nézem meg. Szerintem ott mindig van partalanul jó is, rossz is. Nyilván a saját oldalamon főleg jó van, mert ott olyan van, aki engem kedvel, de azért betalálnak ott is. Azt szoktam csinálni, hogy ha valaki normális hangnemben mond véleményt, vagy normális hangnemben ír bármiről, akkor
az abszolút egy jó kiindulópont, ha akarok válaszolok, ha akarok, van, hogy a többi rajongó válaszol, van, hogy én, de hogyha valaki, mit tudom én, tényleg bunkó, úgy szól hozzá, faragatlan, vagy nem is tudom, hogy kell ezt szépen mondani, akkor kitörlöm a fenébe. Az az én oldalam, az van rajta, akit én odaengedek. Még nincs egy hónapja, hogy megjelent az új dal, de már több százezer megtekintést ért el a legnépszerűbb videó megosztó portálon. Eddig nagyon jókat, én úgy érzem, hogy sikerült tényleg beletennünk a dalba azokat az érzéseket, amiket mi át akarunk ezzel adni, akár a zenészek, vagy a szerzők, vagy én, és egyelőre nagyon-nagyon jók a visszajelzések, tetszik az embereknek, meg azt gondolom, hogy ez egy könnyen megemészthető dal, mert nagyon jó, a refrénye nagyon könnyen megjegyezhető, van egy nagyon jó húzása, egy olyan táncos, ilyen felszabaduló érzése, úgyhogy egyelőre nagyon jók. Wolf Katival szombat esténként találkozhatnak, a dal 2023 zsűritagjaként május 1-ével beindulnak a szabadtéri fellépések, de mindezek mellett egy újabb számmal is készül az énekesnő. Már kész a következő, aminek megint én írtam a szövegét, tehát ez még most fiókban van, azért ennek az új dalnak, aki vinne magával, ennek hagyunk kifutást, és akkor majd meglátjuk, hogy nyáron, vagy esetleg ősszel jövünk a következővel, de készülnek a dalok. A helyi születésű énekesnő friss szerzeményét meghallgathatják a Rádió Szentendre adásában, a 91.6-on is.